Áprili, az irisórai szarvas. Virratt, a fákra egyre csendesebben rivalt alá a mély felhőtorok. Gáncsot vető boróka rengetegben akadtak rá a csordapásztorok. A gornyikhoz levitte nem sokára, tarkóra vetve egy szilaj csobán. S megvolt az alkú egy-kettőre, ára egy korgy fenyővíz, s egy marék dohány. A szimentáli borjának fogadta, fakorlátos, legeltető helyen, tőgyén, mohón csüngött az Isten adta, és elfeledte, hogy testvértelen. És elfeledte a futó erecskét, amely bukfenceket kacagva hányt, s mely hűs homályba fogta gyenge testét, el az uzmó ős magányt, és elfeledte a forrás kis odvát, amelynek tükre csábító titok, s ha eltikkadva meg megszomjazott, hát napverte langyos vájú bolívat. Kristály tükörben nem láthatta mását, mikor a szarva büszkén ütközött. Meg nem sejthette büszke származását, és borjúnak nőtt fel, borjak között. És lett pompás agancsú háziállat. Vadás szívekbe dobbantó remek, s csodálva nézte, rajta mit csodálnak csodálkozó kiránduló szemek. De nyárutón, mikor a kék havasról omlott a köd, s leszállt az ősz vele, beláthatatlan ködruhás magasból szarvasbőgés búkott a völgy bele. És akkor párát ziált remegve szája, idegen lett palánkos otthona, idegen lett testvére mostohája, s a ködbe hördült, mint az orgona.